Sziasztok! Én Fox MC vagyok, és itt van megint a slime, ez a hátam mögött voltam úgy. Várjatok, két kézzel jobbra. Látszódik, így látszódik, így 100-szor jobb. Majd csinálok slime rózsát, srácok! Srácok, a slime rózsa nem maradhat el. Ja, bocsi, nem látjátok. Na, 100-szor jobb. Várjatok, még közben nézem kell, hogy mennyi van, várjatok. Jó, másodperc, 49-en volt. Na, szuperen, mint az előző. Megpróbálok egy próbálkozást csinálok a hólyaggal. Többet nem, bocsánat, srácok. Csak és bevettem a kezemet, szóval ez nem ért. Na és most merül le a telefon, amivel most éppen videózok nektek. Jó, hát ennyi volt ez a videó, remélem tetszett. Ha tetszett, iratkozzatok fel, nyomjatok lájkot, írjatok sok kommentet, osszátok meg a videót, és